Sziasztok! Megnézzük, hogy az ikerlángoknál mi a helyzet jelenleg, vagy legalábbis azoknál, akiknek az energiája ma ide érkezik hozzám. Fogjunk is hozzá, tehát az első kérdésünk, hogy ennek az ikerláng párnak, aki itt van most, az energiája, az ő kapcsolatuk hogyan áll most? Mit tudhatunk meg erről a kapcsolatról? Mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról? Lássuk. Ennek az ikerláng párnak a kapcsolata hogyan áll most? Mit tudhatunk meg róla? Ő jönni akart. Kijött a gyermek, az örvendezés, a szerencse, a veszteség és a remény. És ez egy új szakaszba lépett ez a kapcsolódás. Méghozzá egy olyan szakaszba, amikor ez a páros úgy gondolja, hogy ilyen felszínesen kapcsolódunk. Tehát egy kicsi eltávolodás érzékelhető benne ebben a kapcsolatban most. Olyan, mintha az egyik fél úgymond reményvesztett lenne, mert nem úgy alakultak a dolgaik, ahogy azt ő elképzelte. A másik fél viszont én azt érzékelem, hogy ő viszont nagyon is elégedett a dolgok állásával. Talán neki nem voltak olyan nagyon messze tekintő tervei, mint az egyiknek, hogy most melyiknek volt, azt úgy nem tudom, de azt érzékelem, hogy az egyik fél az mindenképpen sokkal messzebbre, sokkal több mindent gondolt már bele a kapcsolatba, mint ahol éppen tartottak, és ez a mostani kicsit távolságtartás, kicsit haverkodós időszak, ez őt megviseli. De kérdezzünk rá, hogy mit jelent itt az örvendezés? Mit jelent itt az örvendezés? És a veszteség? Az örvendezésre kijött az ellenség és a házasság lapja, és a veszteségre pedig a hűség és a szerelem lapja, és amiközben ezt így raktam ki, nagyon erősen szívfájdalmat éreztem, tényleg, hogy szorított a szívemnél, és az annak a gondolatnak a folytatásaképpen, hogy az egyik őjük hogyan éli meg a jelenlegi helyzetet, mert nagyon, nagyon nehezen, és akkor itt a veszteségnél mutatja is, hogy nagyon hiányolja a szerelmet, ezt a kapcsolatot, és ez az érzés, ez volt az, ami nyomott nálam, tehát ez a hűség és szerelem lapjának a veszteség érzése volt az, amit érzésként én így megkaptam szeretettel. Az örvendezés pedig azt mutatja, hogy olyan, mintha közéjük állt volna valaki. Tehát ennek a kapcsolatnak lett egy ilyen, ellensége. Tehát lett valaki, aki így a kettejük közé így befészkelte magát. Nem feltétlenül jelenti azt, hogy tényleg egy harmadik személy fészkelte be magát, hanem lehetséges, hogy olyan dolgok fészkelték be magukat, mint hogy valamelyikük például kishitű. Nem hiszi el, hogy ő kellhet egy olyannak, mint a másik.
teljesen mindegy, hogy azért, mert iskolázatlanabb, vagy más társadalmi rétegből van, vagy öregebb, vagy fiatalabb, vagy szebb, vagy soványabb. Tehát bármi lehet, ami miatt ez az ellenség kép ide beférkőzhet közéjük, és lehetett ez is az eltávolodásuknak az oka, hogy annak, aki ezt képzeli, annak meg kell erősödnie az önbizalmának, föl kell építeni az önbizalmát, mert nem tartja elég méltónak magát ahhoz, hogy a másiknak társa legyen. Nem társként tekint magára, hanem, na és akkor itt a kérdés, minek tekint magára vajon? Jó, megnézzük, hogy ők mit gondolnak egymásról, ez a páros mit gondol egymásról. És ezt úgy fogom kérni, hogy 2 kérek a férfi részéről, tehát aki itt férfiként van jelölve, és 2 a nőként jelölt párra, mert a gyík-ellán kapcsolódásról van szó, igazából az csak nő és férfi lehet. Úgyhogy itt legfeljebb az lehet, hogy te kit gondolsz. Te kire gondolsz? Te saját ikellángodra gondolsz, vagy esetleg más valaki helyett nézed a videót. Jó, tehát akkor a férfi hogyan gondol a női párjára, erre kérnék 2, hogyan gondol a férfi ikerláng a női párjára. És a női párja hogyan gondol a férfira? A férfinál kijött az özvegyasszony és a találkozás. Ez esetben azt jelenti, én úgy értelmezem, hogy itt a nő az idősebb, mint a férfi, és így történt meg a találkozás közöttük, sőt, így a látogatás lapjával még annak is nagy esélye van, hogy harmadikként érkezett meg ez az idősebb nő ebbe a kapcsolatba, mert a férfi az már egy elkötelezett kapcsolatban volt. De akkor kérünk plusz lapot még az özvegyasszonyra, hogy mit gondol még ezzel az özvegyasszonnyal kapcsolatban ez a férfi. Mit gondol még a férfi az özvegyasszonnyal kapcsolatban? És a látogatásra is kérnék még plusz információt. Az özvegyasszonyra kijött az örvendezés, az ellenség és a remény. Itt megint kijött az, hogy az kettejüknek a nagyon kellemes kapcsolódására beékelődött valaki vagy valami. És a látogatásra pedig kijött a szerencse és a hűség, és ez pedig azt mutatja, hogy a férfi úgy gondolja, hogy ez egy nagyon nagy szerencse, hogy ő találkozott ezzel a nővel. Ő ezt így éli meg, ő így gondol rá, hogy ő nagyon szerencsés, hogy megismerhette. És a nő részéről kijött az ajándék és az üzenet. Hát ő úgy gondolja, hogy ez a férfi számára egy ajándékként érkezett, és nagyon jókat tudnak beszélni, és nagyon szeretnek is, vagy ő legalábbis, a nő szeret vele beszélgetni. És akkor kérnénk még plusz információt az ajándékkal kapcsolatban, hogy mi az, amit ő ajándékként gondol. És az üzenetre mi jött ki?
még plusz információként. Mind gondolkodik? Ajándékra kijött a pénz és a ház, az üzenetre pedig az utazás, a gondolat és a szerelem. A pénz és a ház lapjával lehetséges az, hogy például egy otthon, vagy egy munka során ismerkedtek meg, vagy találkoztak, vagy ott szoktak találkozni, tehát egy ilyen fix helyen, egy fix házban, akár a nő házában, de hogy ez így nagyon megfelelő a számára. És az üzenetre pedig kijött az utazás, a gondolat és a szerelem lapja, és ott nagyon sokat gondolkodik az ikerláng női tagja azon, hogy ez tényleg képes-e mély szerelemmé átalakulni ez a kapcsolat. Nagyon érdekes, hogy nem érzi. Vagy pedig már megtörtént, hogy ez a mély szerelemi alakulás, és lehetséges, hogy azon gondolkodik, hogy ez meg hogyan történhetett. Talán ez nem ennyi annyira régen létrejött kapcsolat, mert itt még nem nagyon jelenik meg a mély érzések. Lehetséges, hogy ez még egy kezdeti ikerláng kapcsolódásnak az energiája. De megnézzük az érzéseket most, ha már úgy jött, hogy nem látom nagyon mély érzéseket még, de akkor megnézzük, hogy mit éreznek ők egymás iránt. 2 kérek a férfi részéről, és 2 a ikerláng nő tagja részéről. Tehát mit érez a férfi a nő iránt, az ő ikerláng női párja iránt? Mit érez? 2 kérek. Miben reménykedik vajon? És a nő részéről is kérnék 2. Milyen érzések vannak benne? A férfi részéről kijött a remény és a bosszúság. Hát biztosan nem abban reménykedik, hogy jókat fognak veszekedni, sokkal inkább abban, hogy ez egy bosszúságoktól, vitáktól mentes kapcsolat lehet. Ezt érzi, ezt reménykedik, vagy ebben az érzésben reménykedik. De megkérdezzük, hogy mit tudhatunk erről a bosszúságról. És a reményre is kérnek szépen még plusz információt, hogy mit tudhatunk meg az ő reményeiről. Bosszúságra kijött a féltékenység és a szerencse, a reményre pedig a katonatiszt és a szomorúság. És itt a bosszúság, mint mondtam, nem abban reménykedik, hogy jókat veszekszünk, hanem fél, hogy ez a jelenlegi nagyon kellemes légkör, ami kettejük között van, az nem úgy alakul, ahogy ő azt szeretné, ahogy ő azt szerencsésnek tartaná, de azért reménykedik, és nagyon nehezére esik, nagyon rosszul viseli azt, hogy távolság van köztük, és ez eléggé szomorúvá teszi őt, hogy nincs erősebb kapcsolódás közöttük. És a női részről pedig kijött a ház és az ajándék, és a nő az úgy érzi, hogy ez a kapcsolat erős. És ugye, mint mondtam az elsőnél, tehát ott azt éreztem, hogy az egyik fél az kicsit előbbre jár. És én itt most ezekből határozottan azt látom például, hogy míg a férfi ott tart, hogy ő a jelenlegi helyzetnek a rosszabbodására számít, és fél attól, hogy nem tud
ez tovább fejlődni, ez a kapcsolat. A nő részéről meg már egy nagyon magabiztos dolgot érzékelek, tehát ő már úgy gondolja, hogy ez egy kész tény, hogy ők kapcsolatban vannak, pedig hát a férfinál egyáltalán nem ez látszik, de a női résznél igen. És mondjuk, ha ezt ő így gondolja, akkor ezt a férfi érezheti is, és lehetséges, vagy érezhette korábban is már, és lehetséges, hogy mondjuk a hátrébb lépés az ennek a következménye. De megkérdezzük, hogy mit jelent itt a ház, milyen plusz információt tudhatunk meg róla, és az ajándék. Nagyon érdekes. Az előbb pont ugyanígy jött ki. A házra kijött a levél és a találkozás, az ajándékra az utazás, a gondolat és a gyermek. Nos, a női fél részéről ugye kijön az, hogy ő szeretné, hogyha beszélnének arról, hogy újra találkozzanak, szeretné, hogyha beszélnének arról, hogy hogyan lesz tovább, sőt, egyes esetekben akár például ő már a gyermekvállalásnál, a közös gyermekről, vagy hát valamilyen gyermekkel kapcsolatos gondolatai is vannak, vagy egy újrakezdés, vagy egy új szakaszba lépésről beszél, vagy gondolkodik, érez, és itt nagyon megmutatkozik, látható a különbség, hogy a férfi messze nem tart itt ebben a kapcsolatban. A női fél az nagyon, nagyon előre ment, és ezzel ő szinte borítékolható, hogy ő ezt a kapcsolatot hát nagyon megnehezíti, ha nem is rúgja fel, de hogy nagyon megnehezíti a kapcsolódásukat, az biztos, mert nagyon előre szaladt. És ezt így nagyon nehéz megérteni, de láthatóan a férfinak még ő nem tart itt. Ő megélné szívesen ezt a kapcsolatot örömekkel, jókedvel, haverkodással, jó pofizással együtt jól el vagyunk dolgokkal, és a nő részéről ez már több. És még akkor is, hogyha tényleg úgy is érzi, nagyon el tudja riasztani egy férfit, hogyha azt érzi, hogy őt be akarják hálózni, még ha nem is ez a szándéka, de ő érezheti ezt. Különösen egy ikellán kapcsolódásnál mindkét fél sérült többnyire, tehát azért olyan nehézek ezek a kapcsolódások, és ilyenkor előfordulhat sokkal könnyebben az, hogy egyik vagy másik fél az olyan is beleképzel a kapcsolatban nehézséget vagy problémát, ami nincs is ott. És például ez lehet az egyik ilyen problémája a férfi résznek, hogy őt be akarják hálózni, úgyhogy erre nagyon jó lenne figyelni, de megnézzük, hogy hová fejlődik ez a kapcsolat. A következő 1-2 hétben ez a kapcsolat hová fog fejlődni, mit tudhatunk meg erről a kapcsolatról, így a következő 1-2 hétben mi az, amit ebből a kapcsolatból megtudhatunk. Mi az, amit erről a kapcsolatból a következő 1-2 hétben megtudhatunk, hogyan alakul. Hogyan alakul.
férfi részéről kijött a lelkész és a kevés pénz, és ő valószínűleg egy kicsit hátrébb húzódik. Kevesebb mélységet tesz bele ebbe a kapcsolatba, vagy pedig azt érzi, hogy kevesebb lett a kapcsolatban a mélység, ami nem is mindig baj. Mert hogy elképzelhető, hogy ez ösztönző hatással lesz rá, hogy hiányolja azt a mély lelki kötődést, és talán meg is kérdezi, hogy ez miért van, de mi most megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg itt a lelkészről még bővebben, hogy mi az, ami az a lelkész itt, mit jelent itt a lelkész. És a kevés pénzre is kérnék szépen még plusz információt. A lelkészre kijött a szomorúság, a hamisság és az özvegyasszony, és itt most nekem miközben raktam ki, az jött, hogy itt úgy érzi, hogy játszanak vele. De határozottan az volt, ami jött közben, hogy itt úgy érzékeli, hogy ez mintha ő tehát csak ez egy játék lenne a másik félnek, és ő nem gondolja azt komolyan. A kevés pénzre viszont kijött a katonatiszt és az üzenet, és nem csak lelki eltávolodás van itt, hanem fizikailag is lehetséges, illetve hogy a kommunikáció is ritkábbá vált, és lehetséges, hogy ő ezt értékeli úgy, hogy ő vele most játszanak. Hogy nem teljesen igaz ez az egész. Valami olyant tapasztal, amit ő már egyszer megélt, és ő ahhoz hasonlítja, és egyáltalán nem biztos, hogy mondjuk a másik félnek ugyanaz a szándéka lenne, mint amit ő már korábban megtapasztalt, de mégis ő ugyanazt ahhoz hasonlítja ezt az egészet, és ezért érzi így ezt játéknak. Most ez jött itt közben, hogy ő ezt úgy érzi, hogy ezt ő már átélte, és ott is csak játszottak vele, és nem volt ez komoly a másik fél részéről. Viszont a nő részéről kijött a ház és az özvegyférfi, és ez nagyon jó, hogy a női fél az érzékeli, hogy a férfi visszahúzódott magányba. Nagyon érzékeli, hogy visszahúzódott, és még rákérdezünk a házra is, hogy mit jelent itt, mert azt látom, hogy ő min gondolkodik, és az egy férfire is kérnék még. A házra kijött a gondolat és a gyermek, az özvegy férfire a szerelem és a látogatás. És megint az van a nő részéről, hogy valamit másként kéne csinálni, vagy újfajta módon kellene. Tehát ő nagyon-nagyon akarja, hogy itt haladjanak előre a dolgok. Az özvegy férfire kijött a szerelem és a látogatás lapja, hogy azt is akarja, hogy találkozzanak, hogy akkor majd így megerősödik a köztük lévő érzelem. Viszont ezekből a lapokból látva, illetve a férfi reakcióit látva, én egyáltalán nem vagyok ebben biztos, hogyha itt a nő erőlteti
hogy találkozzunk, meg legyünk többet együtt, hogy az pozitív hatással lenne a kapcsolatra, sokkal inkább azt gondolom, hogy riasztólag hat a férfira. Mert, mint mondtam, ezt ő már egyszer megélte, és emiatt ő neki nagy csalódása volt, és ő most úgy olyan, mintha újra átélné azt a csalódását, és ez miatt fél, emiatt húzódik vissza. De nagyon jó, hogy látja a nő a férfinak a reakcióját, ténylegesen, csak nem biztos, hogy jól kezeli a választ. Hát úgy tűnik, hogy ez várható a következő 1-2 hétben. Mind a két, bármelyik részről vagy te érintett, mind a két félnél azt érzékelem, hogy nagyon sebezhető, nagyon félénken próbál, vagy a férfi legalábbis nagyon félénk, és nagyon óvatosan próbál közeledni, a női rész pedig talán jobb lenne, ha óvatosabban próbálnak közeledni, mint ahogy most a lapok mutatják, mert hogy ne riassza el, hanem hogy a bizalmat próbálja kiépíteni. Itt leginkább ezt látom a lapokból. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, megnéztétek. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, ha megírod, hogy ez nálatok hogyan működik, vagy bármi. A leírásban találhatók elérhetőségek, képzések, ha bármilyen segítségre van szükségetek, akkor ott elértek, megtaláltok. És mindenkinek minden jót, türelmet, kitartást kívánok ehhez, és igaz érzéseket. Sziasztok!